Áron. Nem nyúlunk hozzájuk, jó? Csak nézzük. Örülnek, ilyen közelről látszik. Nem menjen közel, jó van? Nem szabad hozzájuk nyúlni, jó? Csak Mikor teszi ide a falkát? Ott van a nyakába, hogy nézze. Azt mondja, hogy meg lehet csinálni. Nem szabad megcsinálni. Örülnek, hogy ilyen közel jöttek. Ilyen közelről látszik. Fúj, ő mit nyal? Tisztálkodik. Ő így neked. de édesanyja meghalt. Disznó teszi. Kikülnek, igen. Mikor húzzál még egyszer? Mikor húzzál? Ki nem ugrik szemet. Van a... Ott van egy őr is, aki tudja mindent. Ennek dobálni kell. Nem padiszik, nem. Elég lesz. Nem. Nem bugol. Nem. Elfogyott. Ne simogasd meg. Nem, csak meghalsz bele benni. Simogathatom. Megyek én, egyszerűen simogathatom. Nem szabad simogatni. Szeretem a muta, nem a meg. Én is. Áron, Nagyon vicces, aki ott a farkat. Van is, ugye milyen aranyos kis fajmok? kaka. Ott a farkot lelógnak, igen. Csíkos, igen, csöndbe kell lenni. Mi? Figyeld, hogy szétlapozik. Ja. Nem. Úgy leugrott, igen, úgy leugrott. Ennek mekkora fogalom, hogy Aha, igen. Igen, ez olyan, mint a... Tudod, Izabella, a Madagaszkárban volt ilyen. Hagyják magukat megsimogatni? Hát azt nem szabad, jó. Harapnak? Jó, akkor nem simogatjuk őket. Milyen foga van nézni? Olyan, mint a balám. Károly, nem simogatni kell őket, hanem csak nézni, jó? Izabella! Forduljatok meg egy pillanatra, és lefényképezlek titeket. Káró, ne simogasd meg! Ne simogasd meg, harap! Olyan, mint a szobor. Jó? Nem szereti. Izabella, hallottad, amit mondtam? A néni tudja. Nézzetek ide, Karoli! Karolina, nem látlak. Káró! Nem szabad megsimogatni, mert Izabella, a néni, ő az, aki az állatokhoz ért, és ő mondta, hogy nem szabad megsimogatni, mert nem szereti és megharap. Jó? Mindig? Anya, volt ki! Én már fogtam.